A süvöltők a fák és lágyszárú növények magvait, rügyeit és bogyóit fogyasztják. De a kedvenc táplálékuk a köris és a juharfa magja. Télen sokáig elidőznek ezeken a fákon. A kifejlett egyed hosszúsága 14-15, szárnyfesztávolsága 22-29 cm. A hímek könnyen felismerhetők élénk rózsaszín alsó színezetükről, fehér fartövükről, fekete fejükről, kékes-szürke hátszínükről. A tojók fakóbbak, hátszínük nem tér el barnás alsó színezetüktől. Európa és Ázsia fenyőveiben fészkel. Hazánkban kis számban, elég ritkán költ, például a Bükk-hegységben. Ilyenkor nálunk is fenyőfákba építi a fészket a tojó, és állatszőrrel béleli. Délebre is vonul, de északról is érkeznek nálunk telelő példányok. Természetes élőhelyei a mérsékelt övi erdők és cserjések, de vonuláskor legelőkön, vidéki kertekben, városi parkokban és temetők fájén is megpihennek. Évente kétszer költ. 4-6 halványkék tojással, vörös foltokkal tarkított, míg a tojókotlik, a hímeteti. A fiókákat mindkét szülő táplálja, 12-14 nap után repülnek ki. Nevét jellegzetes hangjáról kapta. Korábban kalitkamadárként is tartották, de védettségével ez megszűnt.